Szeretettel köszöntöm a Városi Televízió nézőit május első vasárnapján, anyák napján. A mai nap igazán különleges mindenki számára. A mai napon megköszönhetjük édesanyánknak, nagymamáinknak odaadásukat, szeretetüket, amelyet egész életünk során kaptunk tőlük. Fogadják szeretettel anyák napi verseinket. Aranyosi Ervin anyák napi vers. Felkelt a fénylő nap, a világ is ébred. Jöttem köszönteni édesanyám téged. Virág a kezemben, szeretet a szívemben, te általad váltam azzá, aki lettem. Mosolyjal locsoltál, mint vízzel a virágot, általad ismertem meg a nagyvilágot. Tőled kaptam erőt, édes anyanyelvet, tiszta emberséget, angyali figyelmet. Megköszönöm szépen minden áldozatot, s tudom, nem vársz hálát, tiszta szívvel adod. Drága jó anyácskám, ki világra hoztál, érjen annyi öröm, amennyit okoztál. Mentovics Éva a legdrágább anyukának. Ezernyi kis apró jellel tudattam, hogy létezem, számlálgattad a napokat, vajon mikor érkezem. Később aztán ágyam mellett álmot hozott szép dalod, hogyha néha nyűgös voltam, karod lágyan ringatott. Mint napfény a fellegek köz, szivárvány a rét felett, úgy hintett szép éltet adó, melengető fényedet. Akárhányszor születnék is, nem kellene más nekem. Azt kívánnám századszor is, mindig, mindig légy velem. Kezemben a kisvirággal tiszta szívből kiáltom, te vagy nekem a legdrágább anyuka a világon. Aranyosi Ervin, hálás szívvel anyák napjára. Szeretett burokkal vettél körbe engem, s óvtál. Szíved közelében, szíved alatt hordtál. Születtem, mert szültél, létrehívtál engem, talán egy szép álmot, jövőt láttál bennem. Anyai szíved a lágy dallamát verte, dobogva jöttömet, létem ünnepelte. Karod körbefonta apró kis testemet, szép madonna voltál, kit festők festenek. Belsődből felém a szereteted áradt, s történheted bármi, bele sosem fáradt. Adtál, amit adtál, tetted csak a dolgod, figyelted csemetét, mitől lenne boldog. Lelkem tanítottad jobbá, többé válni, szeretett dallamot írni, komponálni. Ma már úgy működik, mintha visszhang lenne, s megértő szeretet köszön vissza benne. Hála muzsikája számost felét tőlem, szeretett dallama kibomlik belőlem. Neked köszönöm, hogy megtanultam adni, szeretnék örökre gyermeked maradni. Gárdonyi Géza, mikor a gyermek? Mikor a gyermek gőgicsél, Isten tudja, mit beszél. Csak mosolyog és integet. Mit gondol, mit mond? Mit nevet? Amint virággal esti szél, az anya vissza úgy beszél, oly lágyan és oly édesen, de őt sem érti senki sem. Hogy mit beszélnek oly sokat, apának tudni nem szabad. Az égi nyelv ez, mély titok, nem értik, csak az angyalok. Mentovics Éva, elmesélem, hogy szeretlek. Mikor járni tanítottál, lehajoltál hozzám, azt súgtad, hogy drága kincsem, s megcsókoltad orcám. Ölelgettél, cirógattál, ápoltad a lelkem, kedves szóval terelgettél, bármi rosszat tettem. Oly sok éjjel virasztottál, kívánságom lesve, álmot hozom meséd nélkül, sosem múltál este. Beszédre is tanítottál, szívesen mesélek, elmesélem ezt szép napon, hogy szeretlek téged. Ahogyan a barna mackók szeretik a mézet, édes drága jó anyácskám, úgy szeretlek téged. Benedek Elek, édesanyám szeme. Olyan a te szemed, mint nap az égen, őrködve kíséri minden kis lépésem. Ragyogó sugarat szór minden utamra, őrködő szemedet felhő ne takarja. Jóságos két szemed, őrizőm oltalmam, mint a fényes csillag, mindig úgy csüng rajtam. Jóságos két szemed, könnyet ne hullasson, mint a fényes csillag, mindig mosolyogjon.